Ezekre a tanárokra, az én tanáraimra, Boros Bánk Leventének van pofája azt mondani, hogy cseszték meg! Kikérem magamnak! A Madács Imre Gimnázium igazgatójának felmentése miatt tüntettek az első tanítási napon a Belügyminisztérium előtt. Mészáros Csaba, egykori igazgató, a mobilokat kitiltó új rendelet miatt került összetűzésbe a minisztériummal. Mészáros Csaba 24 évig vezette ezt az iskolát. Volt mit veszítenie, mégis példát mutatott. Az új rendelet szerint mától minden diáknak minden okos eszközt le kell adnia, amint belép az iskola épületébe. És ezeket csak a tanítás legvégén kapják vissza. Ez alól azonban adhat felmentést az iskola vezetése, és pont ezzel a kiskapuval próbáltak élni a Madácsban is. Augusztus 19-én az iskola nyilvános felületeire kiírták, hogy nem tudnak azonosulni a tiltással, és nem fogják elvenni a mobilokat. Nagyon egy bátor lépés volt, hogy fölvállalta az igazságot, és nem úgymond eltusolta, elhazudta, mert szerintem mindenkinek meg kell tanulnia fölvállalni az igazságot, és ő ebben nagyon helyesen cselekedett és helyesen tanította ezt mindig is. Később az igazgató azt állította, hogy ő Maruzsa Zoltán államtitkárnak is elmondta ezt, és hogy az egésszel senkinek nem volt semmi baja addig, amíg a média le nem hozta, hogy a Madácsban nem fogják begyűjteni a mobilokat. Kerestük a minisztériumot is, ők azt nyilatkozták, hogy a sajtóból tudták meg a Madács igazgatójának tervét, és úgy értékelték, hogy az intézmény nem akarja betartani a jogszabályt. Tehát a gyakorlatban az látszik, hogy az új rendeletet többféleképpen lehet értelmezni. Az eredeti szándék az volt, hogy teljesen kitiltsák a mobilokat az iskolákból, de ha egy intézmény másképp dönt, abból is csak akkor van baj, hogyha kiderül. Azt így hallottam a Maruzsáról, hogy ő neki a sajtó a főmumusa, tehát mindent meg lehet beszélni, csak a sajtó meg ne tudja. Ön szerint bölcsebb lett volna akkor nem a nyilvános felületekre kiírni ezt? Nem. Lehet, hogy bölcsebb lett volna, de hogy ezt így kell csinálni. Hát, amit megteszünk, azt vállalni is kell, én azt gondolom. Tehát jól tette. Úgy gondolom, hogy a médiának része volt ebben, de sőt, a média nem hibás ebben. Úgy gondolom, ez így volt helyes, hogy az igazgató úr a publikus platformot tette ki, hisz így kiáll a véleménye mellett, ami a Madácsban egy igazán fontos erény. Én nem gondolom, hogy az igazgató úr a médiát hibáztatja az ő felmentéséért, csak mint ok közrejátszik, hogy amikor ez felkapott lett, és amikor mindenkiről elkezdett beszélni, akkor megértek itt bent, hogy akkor mindenki azt fogja mondani, hogy jó, akkor mi se. És akkor az egész rendeletnek annyi. Nem hiszem, hogy ez teljesen az indok, amiért őt kirúgták. Szerintem ez csak egy ilyen példastatuálás akart lenni, hogy igenis megmutassák, hogy tudnak ellene tenni, és nekik nagyobb a hatalmuk. Azt mondta az igazgató, hogyha a média nem teszi ki a Madácsnak egyébként teljesen nyilvános posztját, akkor őt nem rúgták volna ki. Erről mit gondolsz? Szerintem ebben nincs igaza. Ennek a hatalomnak bőven elég, hogy valaki önállóan gondolkodjon, és ezt mondjuk publikusan tegye, és ez már rögtön kiveri a biztosítékot. Szerintem fontos, hogy ilyen ügyeket felhangosítson a sajtó. És ha mondjuk az igazgató csak a kréten keresztül üzent volna a szülőknek, meg a diákoknak, és amúgy meg nem veszik el a mobilt, akkor így el lehetett volna ezt sunnyogni? Hát akkor belecsúszott volna abba, amiben ő viszont nagyon régóta nem szeret belecsúszni, hogy ez az össznépi sunnyogás, meg okosban megoldjuk, ez történjék. A Madács Gimnáziumra és Mészáros Csabára ez sose volt jellemző. Szerintem a sajtó fontos feladatot lát el, de az biztos, hogy a kormány részéről ez egy megtervezett dolog, hogy behoztak egy ilyen teljesen megosztó témát, mert hogy a mobiltelefonok használata az iskolákban az egy megosztó kérdés, nagyon sok ország szabályozza, van, ahol be van tiltva, van, ahol most tesztelik, úgyhogy erről nyilván kell beszélni Magyarországon is, de mondjuk valószínűleg nem így, ahogy tették. Az öngyerekeinek az iskolájában hogy telt ez az első nap? Elvették a mobilt, vagy nem? Tudomásom szerint igen, de egyébként nagyon sok olyan iskola volt Magyarországon, már eddig is elvette, vagy valamilyen módon szabályozta a telefonok használatát. Szóval ez nyilván egy olyan kérdés, amit szabályozni kell, hogy legyen egyfajta egységes rendszer, azzal együtt, hogy persze valamilyen szabadságot kell adni az iskoláknak, hogy ezt hogyan tudják és akarják végrehajtani, úgyhogy szerintem ezt kellett volna tenni, és remélem, hogy ezt megtesszük mielőbb, mert ha nem, akkor hetekig erről lesz szó, ahelyett, hogy inkább a fontos dolgokról lenne szó. Ez nem arról szól, hogy a 2x2-t prüntjögjük a telefonunkba. 2018 óta kizárólag a telefonunkon az e-kréta rendszerében érhetjük el az órarendünket, a helyettesítéseket és a jegyeinket is. Nálunk jelenleg dobozokban tartják a telefonokat, amik mind a tanáraink szerint, mind szerintünk is egy elég szélsőséges módszer, és nagyon ideiglenes is, reméljük. Én a Kempelen-Farkas gimnáziumban jöttem, de szerintem mindenkinek ki kell állnia, mind a Madácsos igazgató mellett, és mind saját magunk mellett is.
miért nem veszik el az iskolákban a mobilt, azt gondolná az ember, hogy lehet, hogy ennek még örülnek is a tanárok. Nem mindegy, hogy egy általános iskola alsó tagozatáról beszélünk, vagy egy középiskoláról, ahol már régóta van egy kultúrája, meg szabályrendszere annak, hogy használják ezeket az eszközöket, és ezt szabályozta az iskola már eddig is a házi rendjében, hogy egyébként ez nagyon sok helyen így is van, és én is, amikor tanítottam, elég jól meg tudtam oldani, hogy az óráimon a mobiltelefont arra használják, amire én szeretném, vagy akkor, amikor én szeretném. Ugyanakkor valóban, főleg a fiatalabb gyerekeknél nagyon-nagyon sok problémát felvet a túlzott mobil használat. Szerintem okosan és szakemberekkel megtárgyalva érdemes szabályozni a mobil használatot, ugyanakkor már ott el kell kezdeni megtanítani ezeknek az eszközöknek a helyes és olyan használatát, ami a gyerekeknek a javára fordítatik és pedagógiai célokra. Mészáros Csaba rendőrállami tempóval való felmentése csak egy újabb fontos állomása a szabad, autonóm közoktatás tétre kényszerítésének. És minden igazgatónak üzentek vele. Nem is hallható, nem is látható a többi iskola szolidaritási nyilatkozata. Hol vannak, kedves igazgató urak és igazgató asszonyok? Hol vannak, kedves tanári testületek? A többi iskola nyugodtan álljon ki a véleményért és a szabadságért és a szabad véleményért. De hogy akkor nem lehetséges, hogy majd a többi suliban is kirúgják az igazgatót? Azért, hogy elérjük a szabad országot és a demokráciát, ez egy olyan áldozat, amit lehet, hogy meg kell hozni.